Sziasztok! Üdv egy újabb meal prep-es videóban, már nagyon régen volt ilyen, lehet, hogy már több mint 2 hónapja. Valahogy úgy alakult, hogy nem vettem rá magam egy vasárnap, hogy ezt megcsináljam, de most megint eljött az idő, hisz nagyon zsúfolt hét következik, úgyhogy szeretném, hogy legalább egy pár napra legyenek előkészítve ételek, legyen az reggeli vagy akár ebéd, úgyhogy ez lesz ma, de mielőtt elárulom, hogy mi lesz a menü és hogy mit fogunk csinálni, ma a Lidlbe is el kellett mennem, úgyhogy gondoltam, megmutatom, hogy ott mit vettem, úgyhogy kezdjük azzal. Nem túl sok mindent vettem, részben vettem a mai napra is alapanyagokat, de aki látta esetleg a metrós bevásárlós videómat, ami talán ezelőtt egyel vagy kettővel jött ki, ott azért egész jól bevásároltunk felvágottakat, meg húsokat is, tehát például az most egyáltalán nincsen itt a pulton. Kezdjük megint a zöldséges részleggel. Vettem vöröshagymákat, elég sok minden lesz itt, ami amúgy mai napon akciós volt, úgyhogy már csak emiatt is megérte elmenni. Vettem 4 darab vöröshagymát, de amit látjátok, ezek gigantikusak, úgyhogy lesz étel, amihez csak a felét fogom felhasználni. De most vettem 4 darabot, gondoltam, akkor legyen így a sütős-főzős időszakokra itthon. A fokhagyma teljesen elfogyott, úgyhogy azt is vettem. Citromból 3 darabot, sütni fogok a héten, illetve szeretem akár ugye teába is néha belerakni, vagy csak itthon egy gyors kis limonádéhoz, és ez is amúgy akciós volt a mai napon. Vettem egy banánt, ez is akciós volt, majd ide kiírogatom az árakat, hogyha úgy van, illetve a blokkot is ugye majd mutatom. Úgyhogy a banán is bekerült a kosárba. Az avokádó szintúgy akciós volt, és ismételten most így darabjában vettem. Ezeknek megint kell egy pár nap, mire ugye el tudjuk fogyasztani. Új hagyma, ez is akciós volt, tehát tényleg majdnem minden, amit vettem, az akciós volt, de pont ezekre volt szükségem is, úgyhogy most ez nagyon jól jött ki. Szóval bekerült egy új hagyma a kosárba. Túró, ezt most már viszonylag régen vettem, egy ideje nem raktunk a zapkásánkba, de most újra elkezdjük, és mivel akciós volt, ezért vettem egyet. Vettem egy mozzarellát a reggelikhez, a szokásos görög joghurtot, most már ezt vesszük, illetve vettem egy tejfölt, 2 darab ilyen rendes élesztő, vagy nem tudom, nyers élesztő, friss élesztő, nem tudom, hogy mondjam. A lényeg, hogy 2 darabot vettem, mert néztem ilyen keltészta recepteket, némelyikről lesz majd videó is külön, azokhoz ezt írta, és nem a por élesztőt, viszont porélesztőt is vettem, mert az meg mindig jó, hogyha van itthon, és most teljesen kifogytam. Hogyha láttátok a Spice rendrakós videómat, akkor láthattátok, hogy ez is elfogyott. Akkor amit vettem még, az 2 ilyen éttáblacsoki, nem evéshez, mármint hogy ilyen nassoláshoz, hanem ezeket én általában sütihez szoktam felhasználni, úgyhogy jönnek ezek az időszakok, amikor ilyenre ugye szükség van, úgyhogy jó, hogyha van itthon. A mai napra fog majd kelleni az sajt, úgyhogy vettem egy ilyen edámi sajtot, hogy lereszeljük, mert egy ilyen paradicsomos tésztát fogok csinálni. Ezt leginkább én eszem csak, ezt a reggelikhez vettem ugye egy írvajat, a nagyszemű zapkása, vagy zappehely, bocsánat, ez is most akciós volt, úgyhogy kettőt is vettem belőle. Most már szinte mindig akkor veszem ezeket, amikor akciós, és akkor mindig betárazok, úgyhogy ennek most úgy nagyon örültem, mert ez is például a mai napon a meal preppen fel lesz használva, és nem zapkását csinálok. Akkor vettem cayenne borsot, ez is ugye a spájzos videóban láthattátok, hogy kifogytam belőle, viszont a metróban nem találtam egyáltalán, úgyhogy most a Lidlben vettem ezt meg. Vettem lilahagymát, ma ismét a meal prep alatt ez fel lesz használva, és savanyított lilahagymát fogunk csinálni. Illetve, ami szinte már majdnem elfogyott itthon, az az olívaolaj. Ha a Lidlben veszem az olívaolajat, akkor én mindig ezt a márkát veszem. Nekem ez vált be a legjobban. Természetesen ez a legdrágább termék itt a pulton, viszont nekem ez, hát szerintem, ha nem 2 hónapig, de tehát egy 2 hónapig majdnem kitart, attól függ ugye, hogy miket főzök, de nekem ez nagyon sokáig elég szokott lenni. És akkor amit vettem, valami különlegesség is belekerült a kosárba ismételten. Ugye vannak ezek a deluxe márkák most a Lidlben mindig így karácsony előtt, és most volt egy ilyen, vagy hát van egy ilyen,
hogy a málna csokival van beborítva, de ugye elvileg itt a málna így ki van szárítva. Úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy ennek milyen az íze, úgyhogy ezt így a videó közben valamikor, még nem tudom pontosan mikor, lehet, hogy amikor tartok egy kávészünetet, akkor megkóstoljuk. Úgyhogy ennyi volt már a Lidl bevásárlás, mondom is, hogy mennyit fizettem. Összesen ez 14.826 forint volt, de mint mondtam, csak az olívaolaj 4.500 forint ebből a tételből, tehát azért az egy elég nagy százalék. Úgyhogy ettől függetlenül azt gondolom, hogy jól vásároltam. Sajnos az olívaolaj soha nem akciós, úgyhogy azt mindig drágán tudom csak venni. Na de, akkor ez volt most a bevásárlás, lássunk is neki a meal prepnek. Elpakoltam a bevásárlást. Tehát a terv a mai napra az az, hogy csinálunk egyszer egy ilyen sült csirkecombot, ami mehet a sütőbe, és nem kell vele foglalkoznom. Egy egyszerű pácot fogok rárakni, ami már így előre ki van keverve, és akkor ezt lehet enni így a következő 1-2 napban. Rizselt vagy a köretet, amit eszünk hozzá, azt aznap fogok csak kifőzni, viszont ezzel legalább a sütési folyamatot ugye már nem kell aznap csinálni, amikor a köretet csinálom. Illetve a mai napon ebédre egy ilyen, mencsvár ebéd lesz, vagy ilyen maradékok a Spiceball hűtőből. Egyrészt van egy megkezdett tésztám, ezt gondoltam akkor elhasználom, ez egy ilyen tagliatelle tészta, ami ugye ez a lapos fajta. Van fokhagyma, van egy darab vaj, illetve egy darab kolozsvári szalonna, ez még ugye a metrós bevásárlásból, amit ugye használtam a töltött káposztához. Arról sajnos nincsen videó, de a lényeg, hogy onnan maradt kolozsvári szalonna, úgyhogy egy ilyen fokhagymás, szószos, kolozsvári szalonnás tésztát fogunk enni. Halál egyszerű, csak hogy legyen valami gyors ebéd, hogy tudjak minden mással foglalkozni. És akkor amit fogok csinálni még így a hétre előre, az egy ilyen quinoa saláta, ahogy a spájzos videómban is mondtam, teljesen véletlenül vettem ezt a quinoát, úgyhogy gondoltam, most épp itt az ideje, hogy ezt használjam. Úgyhogy ezt fogom előre megcsinálni, viszont az öntetet, amit csinálunk hozzá, azt megcsinálom már ma, de majd csak aznap keverem össze a salátával, amikor fogyasztjuk, ami valószínűleg holnapi nap lesz, és akkor ehhez fogok használni paprikát, meg uborkát, és akár ugye a csirkéből is lehet belekockázni darabkákat, hogy egy kicsit még ízletesebb legyen, úgyhogy valamilyen vegyes dolog lesz. Akkor amit szeretnék csinálni, és még nem csináltam soha, az konkrétan granola. Ugyebár a boltban ezek az ilyen 300 g-os, 350 g-os kiszerelésű granolák, amik úgy ízesítve is vannak esetleg valamivel, ezek 1000 forint körül vannak. Na már most egy ilyen, fél kilós zappehely, ez kevesebb, mint 300 forint volt, főleg a mai napon, mert még akciós is volt, úgyhogy most az egészet meg fogom csinálni, és ebből fogok csinálni granolát, fogok hozzá összetördelni pár magot is, mert az is van még itthon, és akkor az jó lesz így a következő hétre, vagy több is, ugye ez ilyenkor, ha ki van szárítva, sokáig eláll. Illetve amit még fogok csinálni, az az, hogy lesavanyítok lilahagymát, így ez jó a reggelikhez is, szendvicshez is, de akár ugye ehhez a sült csirkéhez is, majd ilyen kis savanyúságnak, úgyhogy ebből fogok csinálni most egy nagyobb adagot. Úgyhogy kb. Ez a terv a mai napra, amivel kezdeni fogjuk, az a sült csirke. A sütőt konkrétan el is kezdtem előmelegíteni, hisz ugye ezt igazából csak átnézem, leszedek róla a dolgokat, ami esetleg nem kívánatos, és utána pácolom is be, és mehet is a sütőbe, szóval ez nem egy nagy ördöngőség, viszont remélhetőleg nagyon finom lesz. Hát kb. Elfelezem azért, hogy biztos, ami biztos, hogy átsüljön, de kisebbre azért nem vágom. Kicsit mindig sajnálom, hogy ugye ezen nincsen rajta a bőre, mert ugye azért az ad egy plusz ízt az ételnek.
Amíg sülnek a csirkecombok, most amúgy egy ilyen fél órára rakom be első körben lefedve, egy ilyen 180-190 fokon, és utána megnézem, hogy hogyan alakul, és akkor azt szerint sütöm tovább, amíg általában egy óra szokott kelleni neki. Szóval addig megcsináljuk a lilahagyma savanyúságot, még szerintem túl korán van az ebédnek nekiállni, úgyhogy folytassuk ezzel. Ami első körben abból áll, hogy megpucolok egy jó pár lilahagymát, vannak itt 2, ami régebbi, meg ez a 4, amit ugye ma vettem, mindet azért nem fogom felhasználni, de egy 3-4-et biztosan. Most először megtöltöm ezt a 2 üveget, illetve hát 2 hagymát vágtam csak fel, csak először kíváncsi vagyok, hogy elég ez a 2 hagyma vagy sem. Ha nem, akkor vágok még. Na, végül úgy döntöttem, hogy egy kicsi üveget használok. Most szerintem elég lesz egyelőre ez a 2 hagyma. Tökéletes így ez a 1,5 kis üvegecske. Azért ezzel el leszünk így is, azért én úgy gondolom, hogy egy pár hétig. De mivel ez egy elég gyors recept, azért pikpak lehet ugye frisset csinálni. Na és akkor most megcsináljuk hozzá a kis öntetet, vagy hát a páclét. És amint látjátok, felavatom a kis kancsómat, szóval langyos víz, vagy hát a langyosnál melegebb vizet használok én, ez most 300 ml. És ez kész is, hát egy 1,5 nap múlva, amikor már ugye a színét kiengedte, utána ugye lehet enni. Gondoltam, tartsunk egy kis szünetet, és kóstoljuk meg ezt az édességet. Ez egy fagyasztva szárított málna, tejcsoki, étcsoki vagy fehér csokival borítva. Jól hangzik. Az a jó, hogy visszazárható amúgy ez a kis csomagolás. Kóstoljunk meg egy ilyen fehér csokisat. A málna nagyon intenzív benne, viszont a csoki minősége nem a legjobb szerintem, mert meg lehet enni, de úgy van egy kicsit olyan valami fura utóíze, viszont a málna az rögtön intenzíven üt. Ugye már hallottam erről a kiszárított verziójú gyümölcsökről, és hogy azt hallottam, hogy ugye sokkal jobban kihozza az ízét a gyümölcsnek. Megkóstolok egy tejcsokisat is, hogy most hát, ha csak a fehér csokinak volt ilyen fura íze. A tejcsokival sokkal finomabb. Nagyon jó pofa, majd mutatom közelebbről is. Tényleg így egy egész málna van benne, és körbe van véve csokoládéval. Jó pofa kis találmány, persze azáltal, hogy csoki veszi körbe a gyümölcsöt, már is nem egészséges, de egy kis különlegességnek megkóstolni, és hogy egy kicsit közelebb hozni az emberekhez ezt a fajta módszert, amit ugye használnak így a gyümölcs szárításra, fagyasztásra. Ez jó pofa. Tény, nem olcsó egy ilyen zacsi, ez most hány gram? 100 grammos, szóval 1000 forintért mindenki döntse el maga, hogy ez most megéri-e vagy sem.
Egyszer én azt gondolom, hogy ki lehet próbálni, hogyha szereted egy kicsit a különlegesebb édességeket. Na de 2-nél többet nem eszek most, mert nem sokára ebéd is van, úgyhogy folytassuk az ebédkészítéssel. Na, szerintem nagyon jól alakul, úgyhogy ez most ugye fél óra volt, és akkor most még visszarakom így a fólia nélkül egy 25-30 percre szerintem megint. Ez kicsit úgy kezdődik, mintha karbonárát csinálnék, de hát nagyon nem. Szeretem amúgy az ilyen ételeket is, hogy egyrészt felhasználok dolgokat a spájzból, meg a hűtőből. Van, hogy ebből sülnek ki a legjobb dolgok. De hát mi lehet rossz ebben az ételben? Van benne szalonna, van benne fokhagyma, vaj, szóval rossz biztos nem lesz. Egyszerű, de nagyszerű. A csirke pont el is készült, mire nekiálltunk volna ebédelni, úgyhogy legalább most van lehetősége hűlni, addig mi megesszük az ebédet. Halál egyszerű ízek, de teljesen jó. Fokhagyma, vaj, szalonna, sajt, nem is kellene több. Nagyon ízletes. Amúgy még én is meglepődtem, mert azt gondoltam volna, hogy ez ilyen nagyon, nem tudom, semmilyen ízű lesz. Teljesen jó. Most nem azt mondom, hogy ez életem étele, félre ne értsetek, de ahhoz képest, hogy csak pár hozzávaló, egyszerű hozzávalók, nagyon jó lett. Úgyhogy én boldog vagyok. Ezt most megesszük, és utána folytatom a meal preppet. 2 dolog van vissza, amit csinálunk még. Az egyik ugye az a granola, illetve ez a quinoa saláta, és a granolával kezdjük, hisz ugye felszabadult a sütő, és amíg ugye ez sül a sütőben, addig tudom csinálni a quinoa salátát, szóval most kimérem a hozzávalókat. Végül nem az összes, tehát nem az egész fél kiló zappelyhet használom fel, hanem csak 330 grammot. Többféle receptet néztem, és akkor kb. Abból úgy kitaláltam, hogy nekem mi a szimpatikus. Ezt most egyelőre összekeverem, és akkor utána összevágjuk a dióféléket. Erre konkrétan ezt a vegyes mogyoró mixet használom, amit mi amúgy is nagyon szeretünk. És akkor kb. Hát egy 2 maroknyit fogok feldarabolni. Nézzétek el kérlek, hogy egy ilyen késsel csinálom ezt, de már megy a mosogatógép, és most
nem gondolkodtam előre, és beleraktam az összes kést, úgyhogy most ezzel csinálom. Nem vágom túl apróra, csak hogy éppen egy kicsit fel legyen aprítva, hisz ugye ezekben a műzlikben is szinte majdnem egészben vannak ott a magok, és akkor így még ugye van egy kis textúra. Repül mindenhova is. Egy már a földön van, ne foglalkozzatok vele, majd biztos a macska megtalálja délután. Mehet is bele. Ismét keverünk egyet. És akkor ami, mint úgymond folyékony anyag hozzákerül, az méz meg olívaolaj. Ugye a spájzos videómban láthattátok, hogy van ez a kevés kis mézem. Most összesen ide kb. Egy ilyen 150 g mézre van szükség, úgyhogy legalább ez is egy jó módja annak, hogy felhasználjam. Egy picit megmelegítettem a mikróba, hogy könnyebben folyjon. Úgyhogy ezt most lemérjük. Ez tökéletesen annyi, 155 g. Nagyon jó. És akkor ami megy rá még, 100 g olívaolaj. És akkor ezt jól megkeverjük. A sütő már elő van melegítve, most hirtelen nem tudom, hogy mondtam-e már, de a lényeg, hogy elő van melegítve egy ilyen 180 fokra, és akkor 30 percig kell elvileg sütni, és ilyen 10 percenként megkeverni. Ugye az a lényeg, hogy szép aranybarnára piruljon, és utána, ha kihűlt, akkor elvileg ugye finom ropogós lesz. Akkor, amíg a granola ugye sül a sütőben, nem felejtem majd el, igyekszem 10 percenként megkevergetni, addig megfőzzük a kinoát. 200 g-ot fogok felhasználni, és 400 ml vízben kifőzni, úgyhogy ez fog most következni. Ami olyan recept, mint például a granola, vagy akár ez a quinoa saláta, ezekhez a receptet leírom, de most a sült csirkecombhoz nem gondolom, hogy nagyon szükség van receptleírásra. És akkor ezt most alaposan megmosom. Nem is tudom, megmondom őszintén, hogy ettem-e már valaha quinoát. Talán ettem már, és egy kicsit amúgy a kuszkuszhoz hasonlítanám az állagát, de majd hát kiderül, amint elkészül, hogy ez igazam van-e vagy sem. Jó, felforrt a víz, úgyhogy mehet bele. 450 ml víz van benne végül, nem 400. És akkor most visszaveszem ilyen közepesre, és hát ugye, mint kuszkusz, rizs, bármi ilyesminél, ugye addig főzzük, amíg a víz teljesen el nem párolgott, illetve hát ugye a quinoa magában nem szívta. Letelt az első 10 perc, úgyhogy most megkevergetem. Fantasztikus illata van amúgy. Mehet vissza. Amíg várjuk a következő 10 percet, illetve közben föl ugye a quinoa, annak kell kb. Egy negyed óra, addig megcsináljuk ezt az öntetet, ami olívaolaj, mustár, só, fokhagyma és 2 citromból fog állni, illetve egy nagyon pici cukor, és ezt ebbe a kis üvegcsébe fogom belerakni, és csak akkor fogom majd a salira önteni, aznap, amikor ugye fogyasztjuk, úgyhogy most állítsuk ezt össze. Közben már a 100. deszkát, meg kést, meg Isten tudja, mit veszek elő, szóval kezd a káosz eluralkodni.
és akkor egy ilyen kis krémesebb öntetet kapunk. Azért azt meg is kóstoljuk most. Nagyon jó, talán egy pici cukrot rakok még bele. És az a jó ugye ebben az öntetben is, hogy így legalább tényleg úgy jól összeérnek az ízek, mire fogyasztani fogjuk a salátát, kész is az öntet. Gyönyörűen barnul, de talán látszik a videón is, hogy már egy kicsit más színe van, így legalábbis a tetejének, de ugye ezért is kell ezt jó alaposan megkeverni. Ugye látjuk, hogy az alja azért még nem olyan ropogós. Úgyni, és akkor elvileg az utolsó 10 percre megy, de mint mondtam, figyelni fogom, és lehet, hogy egy kicsit tovább hagyom még sülni. A quinoa is alakul, még szerintem egy 5 percig hagyom rotyogni, és akkor utána lefedve hagyom, hogy kb. Kihűljön. Na most elvileg letelt ugye a fél óra, de mint mondtam, szerintem még egy, amúgy nagyon jól néz ki, egy 5 percre még szerintem visszarakom, biztos, ami biztos, mert hébe-hóba még van egy-kettő, vagy egy-kettő, hát hébe-hóba látok még világosabb zappelyhet, úgyhogy szerintem egy plusz 5 perc az így jó. Hogyha nagyobb gáztepsibe csináltam volna, valószínűleg akkor elég lett volna a fél óra, nem baj. Majd legközelebb úgy csinálom, de igazából ebbe a tepsibe is teljesen jól működik, úgyhogy még egy 5 perc, és akkor utána csak azt kell várni, hogy kihűljön, és akkor el lehet rakni. Közben a quinoa is elkészült, úgyhogy itt is most csak azt várjuk, hogy kihűljön. Valószínűleg át fogom önteni egy kicsit nagyobb edénybe, hogy gyorsabban hűljön. Na, egész jól meghűlt már, nagyon picit langyos, viszont most elkezdem egy kicsit így feltördelni, hogy utána úgy át tudjam helyezni valamibe. Nagyon szuper amúgy az állaga. Amúgy ez akár egy szuper ajándékötlet is valakinek, hogy akiről tudjátok, hogy szereti az ilyen kézzel készített kis házi dolgokat, vagy hát ugye a granolát, akkor ez egy tök jó ajándék, és egyáltalán nem drága. Konkrétan még egy ilyen kis tartókába is jutott, de megtelt 2 ilyen szép kis üveg. Ez egy jó darabig elég lesz majd nekünk. Na hát elérkeztünk az utolsó fázisba, az az, hogy ugye összeállítjuk a salátát. Quinoa is már szinte kihűlt teljesen, úgyhogy felvágom hozzá a zöldségeket.
A maradék kinoát azt nem keverem bele, ezt csak egy külön edénybe ki fogom rakni, mert egyrészt nem is férne bele, másrészt meg az úgy túl sok is, úgyhogy ezt most így jól alaposan megkevertem, és ez így mehet a hűtőbe, és aznap, amikor fogyasztom, akkor ráöntöm az öntetet. Na hát el is készültem, nagyon boldog vagyok ismételten, nem tudom, nagyon jól feltölt amúgy engem ez az ilyen meal preppezés, még hogyha most nem is 3-4 napra elegendő főételt csináltam, hanem gondoskodtam arról, hogy ugye legyen reggelinek való is, vagy csak hogy ilyen kis kiegészítő savanyúság, úgyhogy én nagyon boldog vagyok. Remélem, hogy nektek is tetszett ismételten ez a videó. Ha igen, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, illetve hogyha nem szeretnétek lemaradni hasonló videókról, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!